One eternity later. Azaz! Megvan! Megvan! ...1948 után ez mindössze a második Land Rover Defender. Ne legyünk igazságtalanok, az elsőnek elég sokat fejlesztették azért a technikáját, de az alapkoncepció változatlan maradt a néhány évvel ezelőtti kivezetéséig, és most végre itt az új, és szerintem tökéletesen beváltja a hozzáfűzött reményeket. Függetlenül attól, hogy az eredeti Defendert nem elsősorban terepjárónak építették, hanem sokkal inkább munkagépnek, ez a mostani kiadás azért igyekszik terepjáróként is remekelni. Érdekes módon a hátsó differenciál zárhatósága nem széria felszerelés, de ebbe a konkrét tesztautóban benne van. Tehát magyarán, ahogy Range Roverekben meg Land Rover Discovery-ben megszokhattuk, a Terrain Response rendszer az automatikusan tudja a középső és a hátsó differenciálzárat zárni, illetve ugye a légrugóval föl tudjuk emelni az autót, ezen kívül az elektronika is segít, hiszen szükség esetén fékezgeti a kerekeket. Szóval minden adott ahhoz, hogy ahol egyáltalán tud kapaszkodni valamelyik kereke a Defendernek, ott tovább jussam. De nem kell feltétlenül őrületes sziklamászásokra, vagy mély mocsarakra, vagy futóhomokos sivatagokra gondolni, amikor a Defendernek a hazáját keressük. Sokkal gyakoribb, hogy egyszerű földutakon, legelőkön, dűlőutakon használják munkára. Tehát, hogy például egy távoli építkezésen vagy fakitermelési vállalatban, de a szabadidős tevékenységek között is van olyan, ami úttalan utakat és sziklákat igényel. Én nem tudom például sákányrepülőzni, vagy hőlégballont azért általában nem a város közepén szokták fölengedni, viszont van neki ugye egy fonott kosara, különböző gázpalackjai, szerelékei, meg hát persze a hatalmas ballon maga, ezt konkrétan utánfutón kell húzni. Ez tipikusan olyan feladat, amire a Defender való, hiszen hatalmas súlyt köthetünk mögé, és gyakorlatilag úgy van kialakítva a hajtáslánca, az ereje, hogy ezekkel a súlyokkal közlekedjen, ahová csak kívánjuk. Az eredeti Land Rover, amit aztán később, amikor más termékei is lettek a márkának, elkezdtek Defendernek hívni, szóval az eredeti az egy alvázas konstrukció volt, egy acél létravázra, erősítettek előre és hátra egy-egy merev hidat, és erre a vázra alumínium karosszériát csavaroztak. Ezzel próbálták elérni, hogy viszonylag alacsony maradjon a súlypontja, tehát hogy terepen ne dőljön föl olyan könnyen. Természetesen nagyon kitolták a kerekeket az elejére és a végére, ugyanúgy, ahogy ezen az ujjon is látszik, hogy egészen kicsik a túlnyúlások. Ugye ez azért kell, hogy jó legyen a terepszöge az órának, tehát viszonylag meredeken el tudjon indulni fölfelé, és ugyanígy a fenekesen akadjon fenn. De amikor arról beszélünk, hogy ez az új, ez igazi Defender-e, akkor azt érdemes tisztázni, hogy mi volt valójában az eredeti Defender. Itt Magyarországon úgy gondolunk rá, mint a terepjáróság non plus ultrájára, pedig ez nem teljesen állja meg a helyét. Az eredeti Land Rover tulajdonképpen munkagépnek készült, még olyan kihajtások is voltak rajta, amivel mondjuk pumpát, vagy fűrészt, vagy valamilyen elektromos agregátot meg lehetett hajtani, magyarán effektíve traktorként használták eredetileg. Nem az volt a legfontosabb cél, hogy bárhol elmenjen. Ha ez lett volna a legfontosabb cél, másképp kellett volna megépíteni. Gyárilag abban például csak a középső diffizár volt zárható, a hátsó differenciálműbe utólag kellett zárható szerkezetet beépíteni, hanem az volt a legfontosabb tulajdonsága, hogy nagyon tartós volt maga a vas, és nagyon sokat elbírt. Például vontatni, és felmáházni a tetejére, a csomagtartójába, orrára, mindenhová lehetett. Szóval, ha úgy gondolunk rá, mint munkagépre, egy bárhol dolgozni képes, kiszolgáló személyzetre, és ebből a szempontból nézzük meg az újat, akkor már sokkal érthetőbb lesz, hogy miért ilyennek csinálta meg a Land Rover. Az érdekes az, hogy egy ilyen földúton nem annyira fut finoman, mint egy régi Range Rover, vagy mint egy régi Discovery.
Arra gondolok, hogy ugye egy régi Range Rover az egy alvázas konstrukció volt két merev híddal, de feljavították a kényelmet azáltal, hogy nem csak a futóműben voltak gumiszilentek, hanem a kocsi szekrényt is további szilentek választották el az alváztól. Ennek az az eredménye, hogyha beleülünk egy 30 éves Range Roverbe, és kijövünk egy ilyen hullámos, dobálós földútra, effektíve repülőszőnyegé változik. Tehát úgy megy át ezeken az úthibákon, mintha ott se lennének. Ezzel szemben az önhordó karosszériás és légrugós Defender nem ennyire ügyes. Én azt reméltem volna, hogy ennél még egy kicsit jobb lesz majd a rugózása, bár azért így is lehet vele menni tökön passzuljon, de nem úgy, hogy az ember észre sem veszi, hanem azért érezni, hogy a futómű dolgozik. Cserébe viszont kapunk is valamit. Azok az egészen kiválóan repülőszőnyegszerűen rugózó Range Roverek ugyanis baromira nem szerettek kanyarodni, de nagyon nem. Itt viszont nem erről van szó. Ezt az autót teljesen normálisan személyautós reflexekkel és élményekből el lehet vezetni, sokkal pontosabban vezethető aszfalton, mint ezek a bizonyos régi terepjárók. Amennyivel kevésbé kényelmes mondjuk egy földúton, vagy egy rossz minőségű köves úton, annyival jobb a sík aszfalton. És hát legyünk őszinték, mióta a Range Rovert megtervezték erre a bizonyos repülőszőnyeg típusra, azóta kilométerek millióit aszfaltozták le a Föld nevű bolygón. Úgyhogy végül is valahol jogos, hogy ide tették ezt a hangsúlyt, és ha innen nézem, nem igazán tudok vele vitatkozni. Csak egy kicsit sajnálom. I'll take you away to where the sun shines so bright, so bright. You can stare at the stars at night. Amikor nekilátott a Land Rover, hogy új Defender tervezzen, teljesen nyilvánvalóan elengedték a réginek a technológiáját, nem megpróbálták azt modernizálni, hanem helyette a funkciót próbálták modern megoldásokkal elérhetővé tenni. Megtartották az alumíniumot, mint a karosszéria anyagát, de már nincsen alatta acéllétraváz, hanem ez egy önhordó alumínium karosszéria. Még így is baromi nehéz ez az autó, ez a hosszú verzió, ez velem együtt 2,4 tonna, ami hát őrületesen sok. Minden négy sarkán független futómű tartja, az alapverzió rövid kasznival, csavarrugós, az összes többi változat viszont légrugós, mint ahogy ez is, aminek ugye az az óriási nagy előnye, hogy nagyon ki tudja emelni a karosszériát. Ahogy itt például látszik. Természetesen a többi Land Roverből, sőt számos Jaguarból ismert Ingenium motorcsalád tagjai kerülnek a Defendernek az orrába. Ebben a konkrét példában egy 2 literes 4 hengeres dízelmotor van, de hogyha jól olvasom a csillagok állását és a madarak röptét, akkor ilyet már nem nagyon lehet rendelni. Ugyanis a környezetvédelem jegyében ezt leváltja egy soros 6 hengeres 3 literes dízelmotor, az ugyanúgy 200 és 250 lóerős teljesítményszinteket is tudni fogja, mint hogy ez a 2 literes 200 és 240 lóerős teljesítményszinttel volt kapható. De abból a 3 literesből lesz 300 lóerős változat is, és azért cserélik le ezt a motort arra, mert annak már egy mild hibrid rendszer is a része, tehát elvileg papíron tisztább és kisebb fogyasztású tud lenni, mint ez a változat. Ez a 2 literes motor egyébként 240 lóerős, de mivel ugye az autó 2,4 tonna, ráadásul állandó 4 kerékhajtás és hatalmas homlokfelület is lassítja, ezért az a 240 lóerő úgy elvész benne, nem érződik olyan retteltesen gyorsnak. Alapvetően nagyon jól viselkedik országúton. A szélzaj persze jóval nagyobb, mint egy sima utcai autóban lenne. Egy ekkora kocka, ami ugyanolyan széles, mint amilyen magas, gyakorlatilag 2 méter-2 méteres a homlokfalunk, óriási egy légtömeget tol maga előtt. Mégis alapvetően kultúráltan lehet vele közlekedni, és a vicc az, hogy a rettenetes nagy méretei ellenére a városi közlekedés sem probléma vele. Valószínűleg azért nem, mert gyakorlatilag egy hasáb, tehát minden oldala és az eleje és a fara is teljesen függőleges. Ennek következtében tök könnyű elhelyezni, hogy hol is van. Ráadásul, mivel nem különösebben peresek a gumik, ezért aztán a járdaszegélyektől sem kell nagyon félni. Ha meg mégis aggódnánk, mindenféle kamerák ebben is segítenek, nem csak a terepezésben. A trón, amin ülünk, az hatalmas és tulajdonképpen nagyon kényelmes, ha jól be van állítva, és nem nehéz jól beállítani. A műszerek tök egyszerűen leolvashatóak. Nagyon szimpatikus, hogy csupa gumírozva bélelt polc körben mindenhol, az ajtóban, a műszerfalon, a kijelző mögött be lehet pakolni.
itt elfér kényelmesen egy vizes palack, itt van még egy tárolórekesz, oké, ez a középkonzoli doboz, ez itt extra felszerelés egyébként, mert normálisan ide akár pótülést is lehetne rendelni, de a pótülés lehajtva is itt két hatalmas italtartó van. Ez a doboz az extra felszerelésében pedig hűtőt tartalmaz, azzal a gombbal lehet bekapcsolni, és hogyha bekapcsoljuk, világít is. Tehát, hogy nagyon-nagyon-nagyon úgy van kitalálva, hogy aki sokat mozog egy ilyen autóval, mert dolgozik benne, munkába jár vele, már úgy értem, hogy nem otthonról egy irodába, hanem mondjuk egy olajfúró telepre, vagy egy fakitermelési vállalat különböző telephelyeire, az ezt be tudja lakni, van hova pakolni a kacatjait, elférnek akár összehengergetett tervrajzok. 230 voltot is tud adni az autó, USB-ből meg szivargyújtó alakú kapcsolóból pedig nem is tudom. Tehát nagyon-nagyon sok van mindenfelé szétszórva. És ezen kívül még a telefonnak indukciós töltőpolca is van, bár ez extra felszerelés egyébként. Teljesen nyilvánvaló, hogy ezt a kocsit arra építették, hogy használják, hogy munkaeszköz legyen, hogy valakinek megkönnyítse az életét, és az élete alatt most nem arra gondolok, hogy könnyebb legyen betenni a babakocsit hátra, bár egyébként erre is jó, hanem arra gondolok, hogy nehéz és kihívás jelentő feladatokat könnyebb legyen elvégezni. És ebben egy kicsit más, mint egy Range Rover vagy mint egy Discovery, azok sokkal inkább a luxusra, illetve a Discovery esetében a családi meg városi felhasználásra vannak optimalizálva. Szóval igenis van helye a Defendernek még így, létraváz nélkül is ebben a kínálatban, és ez nagyon tetszik nekem. A technológiáját teljesen elengedték a régi Defendernek, amikor ezt az újat megalkották, de ez nem azt jelenti, hogy ne próbálnának visszacsalni néhány emlékezetes részletet, csak hogy ismerős legyen az autó. Ilyen például ez a felület itt a motorháztetőn. Ugye a régi Defendernek lehetett járólapot tenni az orrának a két oldalára, és közötte nyílt csak fel a motorháztető, amire pakolni lehetett akár, sőt akár a pótkerék lehetett az autó orrán. Hát ez itt mind nincsen, ez gyakorlatilag egy műanyag dolog, amire még az ebédemet rátehetem, mert pont jó magasságban van egy zónapörköltöt elfogyasztani róla, de másra nem igazán jó. A csomagtartó erre pontos számot mondani nagyon nehéz. Erre így az 5 üléses verzió mögött fennmaradó helyre valami 760 litert ír a katalógus, de teljesen biztos vagyok benne, hogy ezt plafonig értik. A lényeg az, hogy ledöntött üléssel akár 2 köbmétert meg lehet itt pakolni, és ebből a hosszú változatból van olyan, amiben plusz 2 ülés van még itt a csomagtartóban. Itt ebben a konkrét autóban is benne van az ezekhez kiépített szellőzés. A lényeg azonban nem csak a mérete, hanem például az, hogy szériában műanyaggal van kibélelve, tehát magyarán sarazni, koszolni, nehéz dolgokat beletenni lehet erre a helyre, nem egy kényes kárpit borítja. És az még érdekes benne, hogy a Defendert mindenféle kiegészítő eszközökkel lehet rendelni, tehát ebbe a csomagtartóban lehet kérni például egy olyan pontot, ahonnan az egyébként benne lévő, hiszen a légdugóhoz szükséges egy kompresszor, de hogy erről a kompresszorral akár levegőt tudunk levenni, vagy akár lehet mosóberendezést kérni, amivel a sáros dolgainkat itt a kocsi mellett lemoshatjuk egy slaggal. Meg még van egy-két extra felszerelés, például lehet teljes rácsot kérni plafonig, hogyha mondjuk birkát akarnánk ide bedobni és vinni. És most nem hülyéskedek, ennek az autónak ez az egyik funkciója, hogy nyájakat őrizzünk vele, vagy hát nem is őrizzünk, de gondozzunk és állattartás körül serénykedjünk. Szóval itt hátul úgy működik ez pontosan, mint egy régi Defender, ugyanolyan sok funkcióra képes, mindössze annyi a különbség, hogy egy kicsit azért modernebb, és amikor az ember városban használná, azt is kiszolgálja. Az egyik kellemes extrája a Land Rovernek, hogy van kamera is, amit a középső tükörben tudok megjeleníteni. Ennek ugye az a lényege, hogyha mondjuk egy bicikliszállítóval vagy egy plafonig pakolt csomagtartóval megakadályoztam a középső tükör használatát, akkor helyette ezen keresztül lehet hátra nézni. Baby, I'm a boss, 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 calling all the shots, shots, shots. Baby, I'm a boss, boss. Ez a konkrét példány, ezzel a 2 literes dízelmotorral úgy néztem az árlistán, hogy nagyjából 30 millió forint. Bár ez egy nagyon nagy pénzösszegnek hangzik, az az igazság, hogy a mai autópiacon én ezt nem érzem különösebben soknak. Hiszen olyan elképesztő képességek járnak ezért a 30 millió forintért. Hát például legutóbb nálam járt egy 5-ös BMW kombi, ami 33 millió forintba került.
luxusban egy kicsit többet tudott ennél, de nem sokkal, képességei pedig természetesen messze elmaradtak a Defenderétől, legyen szó akár vontatásról, akár megpakolhatóságról, akár légköbméterről, csomagtartóméretről, utastérméretről. Ezért a 30 millióért többet kapunk, mint azért a 30 millióért. Természetesen egy területen nem, tehát hogyha egy hegyi szerpentint akarunk gyorsan bevenni, akkor egy 5-ös BMW kombi még mindig jobb, mint egy Land Rover Defender, de azért jóval közelebb áll hozzájuk, mint régen. Ahogy itt jövök, megyek, talán hallatszik is, hogy folyamatosan nyiszognak, nyekeregnek a beltérnek a különböző műanyag elemei, amik viszonylag kemények, hogy könnyen tisztíthatóak legyenek, nem slaggal, ez egy tévhit szerintem ez a slagos tisztíthatóság, de nedves szivacsal. Tehát nedves szivacsal, meg egy söprűvel ez a kocsi bármikor kitakarítható, kiszedhető a sár belőle könnyedén. Ezen az autón ráadásul nem is terepgumik vannak, hanem utcai all season, tehát 4 évszakos abroncsok, döbbenetesen nagyok, 20-as kerekei vannak ennek a Defendernek, és rajta jó húsos, vaskos abroncsok. Úgyhogy én sokat gondolkoztam azon mindenféle Porsche Cayenne-ekben, meg Range Rover sportokban, hogy értem én, hogy a terepjáró képességek benne vannak, de hogy tesz rá az ember megfelelő gumit? Itt a válasz. Ez a 20-as abroncs valószínűleg egy Cayenne-re is rámenne, és akkor azzal is meg lehetne próbálni ugyanezeken a buckákon átverekedni magunkat, de tény, hogy a Defendernek az első és hátsó terepszögei sokkal jobbak, mint bármelyik ilyen sportos, kényelmes SUV-jé. Ennek következtében sokkal kevésbé kell aggódnunk azon, hogy esetleg leakad valamije. A pótkerékkel együtt egy egész picit hosszabb, mint 5 méter. A tükrei 2,1 méter szélességet zárnak be, és hogyha nincs fölemelve, akkor is 197 cm magasan van a teteje, tehát ez egy nagy autó. Sőt, egy kifejezetten óriási autó. Ahhoz képest egyébként bentről nem tűnik olyan nagynak, de csak azért nem, mert szépen bebutorozták. Azért, amikor az ember elkezd beülni, és kipróbálja egyik ülést, másik ülést, hátsót, kiderül, hogy mindenütt óriási hely van, és ez egy valódi 5 személyes jármű, amiben tényleg be tud 5 felnőtt is ülni akár, mert jut mindenkinek elegendő plac. Kicsit olyan érzésem van, viszont, ha már keressük a gyökereit ennek az autónak, mint hogyha nem a régi, klasszikus, 1948-ban megtervezett Land Rover Defendert kéne az elődök között felkutatnunk, hanem az eredeti Land Rover Discovery-t. Az eredeti Land Rover Discovery ugyanis nagyon hasonló helyet foglalt el az akkori kínálatban a Range Rover és az akkori Defender között. Az is egy olyan autó volt, ami egyszerre szolgálta ki az országút és a terepigényeket, de legfőképpen a vezetőinek a különböző pakolási és életigényeit próbálta a lehető legteljesebben kiszolgálni. Szóval akkor most tulajdonképpen méltó-e a Defender névre ez az új jószág, méltó-e arra, hogy ezt az elképesztő örökséget tovább vigye? Ezt két oldalról is megvizsgálhatjuk. Ha onnan nézzük, hogy már nincs létraváz, és már nem örök életű és elnyűhetetlen vasak róják a kilométert alattunk, amik majd 15-20 év múlva is működni fognak, legfeljebb majd zsírozgatni, meg néha szerelgetni kell őket, akkor arra egyértelműen nem a válasz. Egy ilyen elektronikával teletömött légrugós rendszerből nem nézem ki, hogy 30 év múlva majd afrikai szafarikon fogja teljesíteni a kötelező köröket, pedig lehet üveg napfénytető helyett rongyharmonikával rendelni, ami ugye lehetővé teszi, hogy kiálljunk és állva tekintsük meg a környezetünket és fotózzunk belőle. Tehát új autóként jó rá, 20-30 éves használtként már majd ezt nem fogja bírni. Viszont, hogyha abból a szempontból nézzük, hogy milyen képességeket és készségeket ad a gazdája rendelkezésére, akkor nem, hogy tudja ugyanazt, mint a régi Defender, de még sokkal többet is tud annál. Szóval én azt gondolom, hogy igenis méltó a névre, csak eltelt közben az a 72 esztendő, és megváltoztak a kihívások.